Jó reggelt kívánok mindenkinek. Sziasztok, ti is, akik a vetítésről kijöttetek. Rátok vártunk, úgyhogy jó, hogy itt vagytok. A következő 1 órában itt egy beszélgetést hallgathattok meg, és vehettek egy picit részt benne olyan fiatal színészekkel, akiknek a hangját biztos, hogy ismeritek. Úgyhogy a szinkronról lesz szó, főleg gyerekfilmek szinkronjáról. Úgyhogy gyertek, foglaljatok helyet, kicsit részt is lehet majd benne venni. Engedjétek meg, hogy bemutatkozzam, engem Galambos Péternek hívnak, és én fogok beszélgetni ezzel a 3 fiatal színművésszel. Engedjétek meg, hogy bemutassam őket, először a hölgyet. Legyen az, hogy egy mondatot te mondasz, mielőtt bemutatlak, jó? Hogy így hát, ha megvan így hangban, jó? Létszi. Valami ikonikus mondat, ami mondjuk hozzád kötődik. Pont ezt szerettem volna elkerülni. Nem úszod meg. Nem tudom, várjál. Nehéz, mert mindegy, elkezdek beszélni, hát ha. Mert az van, hogy amikor csak úgy beszélek, akkor soha senki nem ismeri fel a hangomat. De hát igen, de hát te nem úgy beszélsz, mint a... És akkor kérik, hogy beszélj úgy, mint a... Beszélj picit úgy, mint a... És akkor mindig azt mondom, hogy az a baj, hogy látni kell. Nekem látni kell a figurát, de megpróbálok most, várjál. Létszi, figyelek. Méri néni, de talán arra nem mehetünk, mert arra jobb a kilátás, és ott talán nem esünk el. Nem tudom. Nagyon jó. Ismeri valaki ezt a hangot? Be lehet kiabálni. Nincs meg? Nem tudom. Ez a hang a Barbie hangja volt. Várjál. Igen? Próbálok segíteni. Ez a Barbie hangja volt, Ez nem? a Barbie, de... Mutass mást. Ugye megmondtam, Billy, hogyha arra mész, akkor talán nem találkozol azokkal a hangyákkal, akikkel tegnap beszéltük, hogy találkozni fogunk. Ez ismerős valakinek? Hát senki nem néz meg. Igen, mondjátok. Igen. Maja Mécs. Csondor Kata, hölgyeim és uraim. Nagy tapsot. Mi volt? Nem hallottam, bocsánat. A Bunny, igen. Az melyik film volt? Mondd le, de légy szíves, mert nem... A Sailor Moon, igen. Mondjál az még a akkor Holtündér nagynak. című anime, a Varázslatos álmok, és az egy nagyon infantilis kislány. Ő nagyon hülye volt. Tehát volt egy nagyon ikonikus oroszlános Az ikonikus mondata az volt, hogy lunáris prizma, tedd a dolgod! Várjál, volt egy sorozat, amiben én rendeztelek téged, ez sok-sok évvel ezelőtt volt, ahol volt egy szó, amivel mindig beletört a nyelved, emlékeim szerint. Igen. Mi volt az? Ezek ők is hősök voltak. Pterodaktil, kartfogú tigris, igen. Ez az a Power Rangers. Igen, borzasztó volt. Című opus. Szóval Csondor Kata. Menjünk tovább. Nehezek ezek a feladatok. Nehezek. Tovább megyünk. De megmaradnak. Egy nagyon tehetséges, sokoldalú fiatalember, aki szintén kénytelen lesz legalább egy mondatot. Egyik mondat se stimmel, se fiatal nem vagyok már, se sokoldalú. Hozzám képes. Okay, ez is igaz, igen. Köszönjük. Kösz. Gyerünk, Pajti! Ott egy dörgődob, zuhanórepülés! Na, megvan valakinek? Vár? Gyerekekre vagyok kíváncsi azért elsősorban, de ez jó tipp volt. Más valaki? Be lehet kiabálni. Na, egy másikat. Most neked nem ér. Csili, jobb lesz, hogyha nem megyünk arra. Valami baj történhet velünk. Ez valakinek? Megvan? Kiabál. Arióban bizony. Hogy hívták a figurát? Azúr. Ő volt Azúr, a papagáj. Hanvas Dani, hölgyeim és uraim. Nem úszod meg, és a következő fiatalember egy fontos, ikonikus mondattal mondjuk. Rövid leszek. Expecto Patronum! Harry Potter, Gacsal Ádám. Köszönöm. Szóval velük fogunk beszélgetni. Egy kicsit hadd fényezzem már magam, én nekem is van valami ikonikus mondat. Markolj páncélt, öcsi sajt! Ez megvan?
Mondjad. Te nem ér, gyerekeim nem érnek. Valaki már? Nincs meg a Markói Pánt. Várjál, volt egy közös filmünk, akkor abból az volt, hogy mind fel lehetnétek falva, de nem vagytok. Nem miért nem? Na mi ez? A Rióból bizony. Az én voltam. Meg a Markói páncéltöcsi sajt az a Némó nyomában a teknős. Na, csak a mihez tartás vége. Ugye. Na, szóval van miről beszélgetnünk erről. A következőt szeretném mondani nektek, srácok, hogy lesz egy-két gyakorlat, mert azt hallottam, hogy sokakat érdekel a szinkronizálás, gyerekeket is, és itt lesz alkalom arra, hogy kipróbáljunk egy-két képességet. Akit ez érdekel, kipróbál. Lesz egy-két nyelvtörő, amit majd érdemes lesz kipróbálni, elmondani, és ha sikerül, jól sikerül, akkor van esélye az embernek bekerülni a szinkronba gyerekként. Ha nem megy, akkor bajok lesznek. Meg majd olyanban is nem részt kizárók, lehet... ha elvégzitek az SZF-ét, akkor utána még mindig be lehet kerülni. Ez egy másik szakmai szint, nem biztos, hogy ezen a szinten fogunk erről beszélgetni. És szóval lesz mód kipróbálni ezt a dolgot, és egy kicsit játszani a szinkronizálással itt ezekkel a nagyszerű fiatal művészekkel. De természetesen akkor kezdjük is el magát a beszélgetést, és hát hogy is kezdhetnénk el máshogy a beszélgetést, mint hogy hogyan keveredtetek ti ennek a szakmának a közelébe. Kata. 11 éves voltam, képzeljétek el, és egy gyerek színházba kezdtem el játszani, de azt megelőzte az, hogy táncolni kezdtem. Ulma Mónika nagymamájánál, Ulman Igaz Lucinál, és ő volt a koreográfusa az akkor még létező Napsugár gyerekszínpadnak, ami a régi Lakner bácsi gyerekszínháza, ez nagyon-nagyon rég volt, de létezett akkor ilyen. Mi sem emlékszünk, nem, hogy ők. Hát igen, csak azért meg kell említeni, mert ott mondjuk Rutka Éva is játszott gyerekként, és minden hétvégén én egy színpadon léptem föl olyan ikonikus színészekkel, mint például Csala Zsuzsa, Balázs Péter, Schubert Éva, még Szerencsi Éva, Balázsovics Péter, Csonka Pici apukája, és ott Kalmár Tibor volt a rendező, és onnan vittek minket tulajdonképpen az ügyesebb gyerekeket szinkronizálni, meg mindenféle filmes munkákra, és Kalmár Tibor rendező úr ajánlásával, Vadász Bea kolléganőmmel mi elkezdtünk szinkronizálni, meg Dögei Éva kolléganőmmel. Emlékszem, mi volt az első munkán? Emlékszem, hogy ne. Azt kellett mondanom egy csehszlovák rajzfilmben, hogy jé, még edények is vannak. Bizony. És az első főszerepem pedig szintén valamilyen cseh film volt, Julianna című, és akkor még a Magyar Szinkron és Videóvállalat helyett a Pannonia Filmstúdió volt a neve ennek a vállalatnak, és hát én minden iskola nap után ott töltöttem a délutánjaimat. Mondom, 11 éves koromtól kezdtem, és... Akkor iskola után te mentél fel a Pannoniába. Igen. Mentem fel a Pannoniába, meg még táncórákra mentem, és hétvégente pedig színházba, az a gyerekdarabokba. Dani? Érdekes, mert én is 11 éves voltam. Úgyhogy nekem hát ez ilyen jó magyar módszerrel történt, hogy én apukám meg a Sugár Bercinek, a Berinek az apukája, óvodástársak voltak még zsenge gyermekkorukban, és a Berci akkor már a Rock Színháznál játszott, elég régen volt, és akkor mutatták be a Légy jó, mint haláligot, és kellett néhány autentikus kinézetű gyermek az egyébként 20 éves színészek mellé, és így kaptam lehetőséget, és a szinkronban mindig keresik a gyerekeket, mert kevés az a jó képessége, aki olvasni tud, játszani tud, koncentrálni tud, el tud szakadni a saját életétől pontosan arra, hogy minden délutánját ott töltse, aztán lassan most már minden egész napját ott töltse, és én is így kerültem be 11 éves koromban gyakorlatilag, és itt ragadtam. Hát mi volt az első?
Rózsa utca 12. Remélem emlékszik az ember. mondanod? Nem, ez volt az első film, amiben benne voltam, hogy ez most amerikai volt. Azt hiszem, hogy amerikai film volt. Arra nem emlékszem, hogy mit kellett mondanom. Kis szerep volt, én csak a Simonyi Balázsra emlékszem, hogy bementem, és lenyűgözve néztem azt, hogy ő már milyen profi, hogy azt mondták, hogy jó Balázska, kicsit inni kellene, és akkor ő odament, és odállt a mikrofonán, felvétel volt, és ő úgy csinált, mint hogyha hívott volna. Tökéletesen reprodukálta a hangot hozzá, ami a képhez stimmelt. És aztán én ott bénáztam, és a Váradi Eszter, mint rendezőasszisztensnek kellett bögdösni, hogy most mond, és akkor ez maradt meg a dologban, én is a Pannóniában kezdtem, és hát aztán utána a Pannónia, akkor még volt Movi, az ott a Népligetnél levő buszpályaudvar helyén volt, illetve a televízió volt még, ami akkor nem a Kunigunda utcában volt, hanem ugye a város közepén, innen nem messze a Szabadságtéren ott volt még néhány műterem, és ezeken a helyeken kezdtem el pályafutásomat. Én is 11, ja nem. Én 7 éves voltam, akkor még édesanyám színésznőnek készült, és az egyik ilyen alkalommal, illetve több ilyen alkalommal magával vitte a szinkronba, engem is a Pannóniába egyébként, akkor még volt, és az egyik ilyen alkalommal, amikor ő dolgozott, én a folyosón szaladgáltam, és az egyik neves szinkronrendező behívott. Vagy a Kosszola Tibor volt, vagy a Somló Andrea, nem tudom már pontosan. No, és valamelyik nagy szinkronrendező behívott engem, és azt kérte, hogy mondjak el egy mondatot. Én meg mondtam, hogy de csak akkor, hogyha kimegy az a sok bácsi onnan a műteremből, akik egyébként Kossuth-díjas színészek voltak, de hát a kedvemért kimentek, és akkor ott azt hiszem, hogy egy néger kisfiú voltam, akinek azt kellett mondani, hogy jó napot. Ezt elmondtam, és akkor onnantól kezdve, mivel ez annyira jól sikerült, állítólag, onnantól kezdve jöttek a nagyobb szerepek. Egyre nagyobbak, és akkor szép lassan jöttek ezek a nagyobb mozi felkérések nem is. Olvasni, ugye? 7 évesen? Hát 7 évesen azt hiszem, hogy pont épp, hogy csak tudtam. Valamivel előbb, mint az általános iskola első osztály. És akkor, de nem is kellett egyébként, mert úgy mondták, meg úgy megböktek, hogy mikor kell. Tehát, hogy akkor még semmiféle rutin nem volt. De ezzel az egy mondattal indult el végül is ez a Hány éves karrier. voltál Harry Potter kezdetekor? Azt hiszem, hogy 10 és fél, 11, valahogy így. Pont annyi éves, mint amennyinek kellett lenni. Ugye 11 éves. Igen, azt hiszem, hogy ilyen 3-4 év van köztünk a Daniel Radcliffe-fel, tehát hogy egy 89-es, én meg 90-es születésű vagyok. Én nem mondom meg, hanyas születésű. De most már én is elmondom, hogy nekem mi volt az első mondatom. Egy krumpli voltam, és azt kellett mondanom, hogy mentsük meg fehér répát. Sikerült. De én nem 11 éves voltam, hanem 20. De nem tudott olvasni. Az nem ér. Mi volt a legnehezebb gyerekként a szinkronban? Mi volt ott a kihívás számotokra? Én arra emlékszem, hogy nekem nem nehéz volt, de olyan szinten felnőtt munkát kellett végezni, és én azért mindig fegyelmezett voltam, az iskolában is én mindent megcsináltam, Elképzeljük. szorgalmas voltam, igen, tehát nem mint ez Stréber a két jó voltál. madár. Nem, én csak meg akart, túlzott megfelelés volt bennem, és ez teljesen normális volt, hogy a Kossuth-díjas színészekkel és a rendezőkkel tegeződtem. Ők ugyanolyan felnőttként viselkedtek velem kollegális szinten, mint hogy ugyanazt kellett csinálnom, mint nekik. És én ezt nagyon élveztem, hogy engem emberszámba, felnőtt számba vesznek. És ennek is meg akartam felelni, hogy mindent jól csináljak. Jó érzés volt ez egyébként, hogy nem gyerekként kezeltek. És ez nekem nem nehéz volt, hanem inspiráló. Nekem ezt összeegyeztetni az iskolába járással volt nehéz, és nem is erőltették egyébként a szüleim, illetve édesanyám, hanem mindig megkérdezte, hogy Ádám, te ezt bírod még, szeretnéd-e csinálni? Én megmondtam, hogy persze, hogy szeretném, de borzasztó fárasztó volt. Nem nehéz, mert ahogy az ember egy minimális rutinra szert tesz, itt a szakmán belül, onnantól kezdve azért megbirkózik a feladatokkal viszonylag gyorsan. Viszont iskola után még mondjuk 3-4 órán keresztül szinkronizálni, és csak azután hazamenni, és azután leckét írni, és akkor így megcsúszni az idővel, ahhoz hozzászokni azért viszonylag nehéz volt. De
mindig meg volt kérdezve, hogy én ezt bírom-e, szeretném-e, és mondtam, hogy nagyon. És csináltam. Csak hát fárasztó volt, nem nehéz. Én azt hiszem, hogy ha visszagondolok, akkor nem nehézség volt benne. Tehát tényleg abban igaza van az Ádámnak, hogyha valaki ezt tudja csinálni, és megtanulja csinálni, akkor onnantól gyerekként mindent sokkal könnyebben szed magára az ember, tehát nektek is azt ajánlom, hogy most tanuljatok nyelveket, most tanuljatok meg, amit tudtok, mert most ez a leghasznosabb időszak. És ezt viszonylag könnyen el lehet sajátítani, hogyha valakinek van hozzá érzéke, mert kell hozzá egy csomófajta érzék, kell hozzá ritmusérzék, fülhallás, hogy halljad, hogy mit csinál az eredeti, össze tudjad rakni a képpel, tudni kell olvasni. Tehát vannak olyan alapvető képességek, amiknek egy kombinációja kell ahhoz, hogy az ember ezt jól tudja csinálni. Ha ez megvan, akkor viszonylag könnyen elsajátítja egy gyerek, ahhoz képest, hogy láttam, hogy felnőttek mennyit küzdenek vele. Inkább visszagondolva, és arra reflektálva, amit mondtak előttem, az volt a nehéz, hogy visszagondolsz, és azt látod, hogy a gyerekkorod elment. Tehát te, amikor a többiek vége volt a tanításnak, ők kimentek focizni, meg csináltak ezt, azt, amaszt, te fölültél a buszra, és elmentél dolgozni. És utána este 6 után hazakerültél, akkor még tanultál, még csináltál ezt, azt, amaszt, és utána kezdődött előről a nap. Ha most megkérdezném titeket, tehát hogy ha visszamennénk az időbe, csinálnátok, vagy nem? Most én szeretném átgondolni ezt. Én egyszer voltam egy ilyen hasonló találkozón, akkor gimnazistákkal kellett beszélgetni, ilyen pályaorientációs, nem is tudom, hogy mi volt ez, egy ilyen találkozó. Megkérdezték, hogy javaslom-e ezt. Egyrészt idősebbek voltak, és mondtam, hogy ilyenkor már nehezebb megtanulni ezt a dolgot, úgyhogy nem. És én ugyan nem bántam meg, de én nem feltétlenül javaslom jó szívvel, mert nagyon, nagyon sokat kivesz a gyerekkorból. Egyetértek. Tehát ha valakinek ez az álma, csak annak ajánlanám, hogy ezzel próbálkozzon, mert szerintem, tehát, hogy én érzem azt, hogy mik azok, amik kimaradtak utólag. Tehát tényleg az, hogy társaságban legyek, hogy többet sportoljak, hogy a számítógéppel játsszak. Ez igaz, igen, inkább arra gondolok, tudod, hogy azokkal az emberekkel, igen, tehát van egy ilyen szűkebb kör, akikkel ugye együtt dolgozunk, és akkor ez egy barát. Már csak az érdeklődési körünk is hasonló, hiszen ez a fajta művészeti ág mindannyiunkat érint és érdekel. De másfajta társaság ez, mint amit az iskolában, másképp szocializálódsz onnantól kezdve, hogy az iskolában kimaradsz abból a társaságból, más barátságok köttetnek. Én azt gondolom, hogy jó volt csinálni, és nem fogok hazudni, nyilván anyagilag is jó az embernek az, erről majd mindjárt beszélünk. Igen, mi lett a zseppénz, hogy lett a zseppénz. Igen, erről is beszélünk, akkor erről most nem térek ki, de a lényeg az, hogy ebből a szempontból is jó, nagyon sok mindent tanultam, és adott egy csomó lehetőséget, és egy csomó a későbbiekre nézve opciót a kezembe, hogy mivel tudok és mivel akarok majd foglalkozni, de azt az 5-8 évet, 20 éves koromig azt soha nem fogom visszakapni, és emiatt van egy ilyen deficit még mindig az életemben, hogy még mindig nagyon szeretnék PlayStation-özni, meg olyan dolgokat sem, számítógépen játszani, amiket... Danikám, itt a lehetőség. Tehát, lehet, hogy igen, beszélgetés után beülhetsz Michael Jacksonnak VR-ozni. is ez volt a problémája, hogy kimaradt a gyerekkora. Igen, csak nekem nincs annyi pénzem, hogy vegyek magamnak egy vidámparkot, és csimpánzokat tartsak a hálószobámban. Hát figyelj, van az egy jó brazil szappanoperát kifogsz, összeszeded azt a lóvét. Figyelj, viszont kell még egy... Kata még azért elmondja nekem. Ja, bocsánat. Nem engedjük. Igen, mert jött, köszönöm. Neked még komplexebb volt, nem csak a szinkron volt. De az jutott eszembe, 2 dolog jutott eszembe, hogyha én mindig azt mondtam, hogyha valaki színész szeretne lenni, és ezt már gyerekkorában tudja, akkor én személy szerint nem biztos, hogy ajánlom azt, hogy kezdjen el gyerek színészkedni. Én azt vettem észre magamon, illetve a többi kollégán, hogy lehet, hogy tisztelt a kivételnek, lehet, hogy nem tudatosan, de picit manírokat esetleg fölvesznek, és ez majd, amikor felvételizni szeretnének a főiskolára, akkor már van egy... Szóval rossz hatás. Én azt gondolom, hogy tud ennek lenni rossz hatása is, sajnos. És az az érdekes, a másik vetülete pedig, hogy én soha nem voltam egy ilyen extrém exhibicionista, magamutogató valaki. Viszont az, hogy bekerültem ebbe
ebbe a szinkronizálásba, ami szintén a film szakmának egy háttérmunkája, és mégis tudtam alkotni és kiadni magamból kreatív energiáimat. Ez az én személyiségemnek viszont nagyon jó volt. Aki nem az a típusú, hogy ha én most itt lettem volna a helyetekbe pár évesen, és itt ülök, és most azt mondja a Galamb, hogy na ki szeretne följönni a színpadra és kicsit szinkronizálni, én biztos, hogy nem az a típus vagyok, aki jelentkeztem volna, mert én nem. Na jó, akkor teszteljük ez őket, egy nagyon jó? érdekes dolog. Teszteljük rövid titeket. mondatot Ki az, aki... megjegyeztem volna. bocsánat. A továbbtanulással kapcsolatban, mert szerintem ez fontos kérdés lesz előbb-utóbb mindannyiótokra. Például én 3-szor felvételiztem a Színház és Filmművészeti Egyetemre, mert akkor már így hívták, és mind a 3 alkalommal elmondták nekem harmadrostán, hogy ugye tudod, hogy nincs szinkron, hogyha felveszünk. Ez azt jelenti, hogyha mondjuk a család nem teheti meg, hogy támogassa a gyereket, nálam ez így volt, akkor nagyon át kell gondolni, hogy tovább mész-e, és azt választod, hogy nincs munka, amiből megélsz, és akkor csak a tanulás van. Vagy a szerencsésebbike, persze az, hogyha jó a családi háttér, akkor az nyilván működhet. De nekem mindig elmondták, hogy akkor nem engedünk el szinkronizálni, És akkor te órákra döntöttél fogsz úgy, járni. hogy inkább szinkronizálsz, és nem jársz a főiskolán? Nem, engem csak nem vettek fel. Ja, máshogy hangzik a történet. Igen. Na most jött el a történelmi pillanat, hogy ha tegye fel a kezét, aki színész akar lenni. Köztetek. Jó magasra. Jól van. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Jó. Na most van még egy, amiről nem beszéltek ők, hogy mi az a dolog, ami kell ez a szinkron dologhoz nagyon. Azt tudják, hogy beszédtechnika. Az, hogy ne legyél pöfe, meg ne acsoljál, meg szépen tud beszélni. Ki az, aki ki szeretné próbálni, hogy hogyan, mennyire beszél szépen? Akkor az jöjjön ide. Gyere ide. Gyere. Most nem te, bocsánat, most ő, aztán majd te is jöhetsz. Na, te szépen beszélsz? Gyere, közelebb. Hogy hívnak? Marci. Mondd még egy hangosabban. Marci. Marci, figyelj ide. Gyere közelebb, gyere, hogy lássanak téged. Tudod, mik azok a nyelvtörők? Nem. Nem tudod? Na mondok egy egyszerű nyelvtörőt, jó? És ha szépen mondod, akkor kapsz egy ajándékot. Oké? Okay? Az kell hozzá, hogy az ember szépen beszéljen, mondjuk egy jó nyelvtörőt elmondani. Egy megymag, meg még egy megymag. Egy mag. Megymag, Egy mag. meg még Még egy mag. megymag. Mag. Na még egyszer. Egy megymag, Egy meg mag. meg, Még. meg, még egy. Még egy meg. Na még egyszer. Egy megymag, meg még egy. Egy meg mag. Meg még egy. Egy mag. Jó lesz ez, Marci, tapsoljuk meg. Marci, kapsz egy ilyen maszkot, jó? Tessék. Színemírás maszk, gratulálok, nagyon ügyes vagy. Egy kicsit kell gyakorolni még, és egy kicsit bátrabbnak kell lenni. De ügyes vagy, jó lesz ez. Na valaki egy jó kis fejtörő, na gyere, akkor ülj le, nagyon ügyes voltál. Akkor neked viszont egy komolyabb fejtörő, vagy nyelvtörő lesz. Úgyhogy, na, jól olvasul, ugye? Oké, figyelj, odadom a mikrofon, ezt olvasd el egyszer magadba, ezt a fentit. Hát figyelj, te idősebbek is elkezdhetik. Na most már mindjárt kapsz egy mikrofon, de olvasd el először magadban. Ez a belépő szint. Na, mehet? Persze. Nevedet légy szíves előtt. Meg igen. Anita. Anita, figyelj, Anita, akkor kapsz egy mikrofon magad elé, és akkor ez szépen, hangosan, érthetően. Igen. Egyszer egy pici pocakos pocok pocakon pöckölt egy pici pocakos pockot. Mire a pocakon pöckölt pici pocakos pocok pocakon pöckölte, az pocakos pöckölő pici pocakos pocok pici pockát. Jó lesz, gratulálunk. Anitának egy nagy taps, te is kapsz egy maszkot. Gratulálok. Na még valaki, még egy jelentkező, egy jó kis nyelvtörőre. Gyere ide. Jól olvasol, jól beszélsz, ügyesen. Szia, vedd le a maszkodat, légy szíves, mert nem fogjuk hallani. Hogy hívnak? Sophie. Sophie, szia, Sophie. Mondjuk ezt. Fogd meg, és olvasd el először magadba. Jó? Menni fog?
Mehet? Na akkor hangosan, érthetően. Nem kell nagyon gyors. 1 tucat kupac, kopasz, kukac, meg még 1 tucat kopac. Kezd előről, olvasd el még egyszer, és aztán kezd előről. Hát ezek nyelvtörők, ezért nyelvtörő, nem megy elsőre. 1 tucat kupac, kopasz, kukac, meg még 1 tucat kupac, kopasz, kukac, az 2 tucat kupac, kopasz, kukac. Nagy tapsot Szofinak, gratulálok. Hát ez nagy, komoly kihívás volt. Neked is parancsolj, gratulálok. Na, nézzük a profikat, jó? Itt vannak a profik, akkor ugyanezt megkapjátok ezt. De nem így 1.0-ás sebességgel, jó? Lehet választani a szamánál szomorúbb szemerét. Jó. Kezdjen. Pici pocakost, jó? Vagy a szemerét. Ott a mikrofon. Ilyen, nagyon izgulunk. De nem ám ilyen álmos Hát sebességgel. nem csak, hogy izgulok, hanem én ebben nagyon rossz vagyok, főleg délelőtt. Nem tudta az előbb elmondani, hogy egy megy maga, meg még egy megy. Egy megy meg, Nem meg még tudja. egy Azt megy. megpróbáltam. Nem Maradjunk tudja, annál, figyelj. jó? Hogy hát Tényleg. Maradjunk nem az megy egy megy neki. magnál. Háromszor És gyorsan. mégis szinkron színész, figyeld. egy megy mag, meg még egy megy mag. Most jó. Egy megy mag, meg még egy megy mag. Egy meg Na még egyszer, és háromszor gyorsan egy egymásra. megy Ne mag, állj meg meg. még egy megy mag. Egy megy mag, meg még egy megy mag. Egy megy mag, meg még egy megy mag. Egynek jó lesz. Nagyon Kata? kellett koncentrálnia. Na mit Válasz? mondjak? Hú, 1 tucat kész. Oké, kiestél. Köszönjük, Barbie leváltva. 1 tucat kupac, kopasz, kukac, meg még 1 tucat kupac, kopasz, kukac, az 2 tucat kupac, kopasz, kukac. Ennyi a sebességem. Értem, gyerekek, értem. Nem megy gyorsabban. Dani? Velorex. Nem volt olyan nagyon erős a taps, tehát nem hallottam, hogy ilyen. Nem is érdemlem meg. Igen. Érdemélyez méltóan. Melyiket választod? Hát a legalsót, mert azt még senki nem olvasta. Azt mondja, hogy a szamárnál szomorúbb szemere sem szerzett hamarabb szamárfi szamarat szomorú szamara számára, ezért sok szomorú szamárkönyv szemerkért a szamárnál szomorúbb szemere szomorú szamara szeméből. Na hát, na ez érdemel egy Te nagy tapsot. ismerted, vald be! Esküszöm, nem! Na hát így. Na, szóval ez kell hozzá egy kicsit. Tehát ez kell hozzá. Bár azért az hozzá kell tennünk, hogy vannak kollégáink, aki azért a essei. Tehát van olyan színész, akinek az S betűje azért furán hangzik, meg acsolót is ismerek. Te például, hogy beszélsz a jó barátokban? Na, de az más. Direkt így. De azt Pici azért, sejpítés van azért. Hogy? Ott néha sejpítesz, van kis... azt hittem nem veszitek észre, az nem direkt volt. Hát igen, vannak problémák, tehát hogy így is lehet, de azért az kell hozzá, hogy az ember szépen tudjon beszélni. De azért, Dani, te a sárkányosba egy kicsit nyúltad a rossznak a beszédtechnikáján. Figyelj, ami szembe jött. Tehát én nem szégyellem azt, hogy ha valami... Ez egy utánzó műfaj. Tehát itt megnézzük az eredetit, itt nem az a cél, hogy valami újat alkossunk, hanem az a célunk, hogy amit látunk a képernyőn és hallunk a fülünkben, azt a lehető legjobb módon utánozzuk. Hogyha az eredeti is máshonnan merít, és én nem szégyellem azt, ezt John Goodman mondta, amikor megkérdezték tőle, hogy az ő színészet, és azt mondta, hogy nem szégyeli, ő mindig más színészeket elképzel, hogy ők hogyan csinálták, és azokat utánozza. Én azért erre büszke vagyok, nekem ez nagyon jól esett. Na. Igen. Csak azért be kellett volna mondani figurába, hogy golomb. Jó, hát figyelj, tehát majd, Jó, hogyha jó, semmi baj, majd. az átutalás megtörténik, Gázsiból abban a majd egy pillanatban kicsit. lehet igen beszélni. Pénzről beszélünk egy picit, a szülőket lehet, hogy jobban érdekli, de szerintem a gyerekeket is. Tehát az hogy van, hogy ti eljártok, iskola mellett eljártatok dolgozni, rendesen kerestetek pénzt, mint a felnőttek, mi lett azzal a pénzzel? Azt ti hogy csináltátok? Kezdem én. Tehát egyrészt nekem ez adott egy olyan szabadságot, hogy amit akartam, megvehettem magamnak, nem mindent akartam akkoriban, de nem kellett függnöm, nem kellett arra várnom, hogy jó, akkor most karácsonyra kapjak egy cipőt, hanem szerettem volna egy cipőt, akkor megvettem. Én egyébként félretettem a pénznek a nagy részét, és én a későbbi oktatásomra fordítottam, én kimentem és az Egyesült Államokba tanultam, ezt nem mind a szinkronnal kerestem meg, tehát ösztöndíjas voltam, de az, hogy egyáltalán annak a lehetőségét megtudtam, hogy az ösztöndíj mellett a kint élésre volt pénzem, azt ebből tudtam megteremteni, ugye ez 2000-ben volt, tehát 20 éves koromban, tehát olyan 10 év alatt össze tudtam úgy szedni annyit. Ez ma egy kicsit gyorsabban megy, mert ma sokkal több produkció van. Akkoriban 1990 és
2000 között még kevesebb tévécsatorna volt. Tudtad 10 évesen, hogy te ezért teszel félre pénzt? Hogy Nem, majd... azt tudtam, hogy valamire ez majd jó lesz. Nyilván, hogyha nem ezzel akartam volna foglalkozni, akkor később egy személygépjárműbe is lehetett volna fordítani, vagy egy lakásba is. Az autó, ugye? Igen. Kocsi, igen. De úgy voltam vele, hogy azt nagyjából 96-97 környékén tudtam, hogy ki akarok menni tanulni külföldre, mert filmet akartam tanulni, és forgatókönyvírást azt nem tanítottak akkoriban itthon, ezért tudtam, hogy abba fogom forgatni a pénzt. Menő. Többiek? Ez nagyon érdekes, mert én is rendelkeztem a pénzemmel. Ebből a szempontból is kisfelnőttek voltunk. De emlékszem, hogy van egy olyan akkor gyerekszínész kolléganőm, akire emlékszem, hogy ő például nem tette félre, hanem a szülei betették a bankba minden egyes keresetét, hogy majd neki felnőtt korában ez milyen jó lesz. Én annyira örültem, hogy például bárkinek ajándékot kellett vennem, édesanyámnak, édesapámnak, akkor volt saját pénzem, és akkor ugyanúgy meg tudtam venni a saját magam részére is dolgokat, vagy mások részére is. Ez viszont tényleg egy korai pénzzel való bánásra tanított. És félretettem én is. Tehát nyilván nem az volt, hogy minden nap elmentem és vásároltam magamnak. Jól eső dolog volt. Jól eső dolog az, hogy már gyerekkorodban a munkádért értékelnek, és valami visszajár. Én ugyanúgy meg tudtam venni magamnak mindent, amit szerettem volna, és én egyébként nagyon sok mindent szerettem volna. Tehát én folyamatosan újítgattam a számítógépemet, BMX-et vettem, szóval költekeztem rendesen. Egy részeit félreraktam, de sajnos az élet úgy hozta, hogy egy részét bele kellett, hogy fektessem a családba. De nem ők kérték tőlem, hanem én nagyon nagy szívvel adtam. Szóval ennek egy elég nagy része... Jól kerestél, tök jó. Egy elég nagy részét egyébként így beáldoztam, hogy így mondjam, így fogalmazzak a családomért, amit egyáltalán nem bánok. Túl nagy összeg nem került félrerakásra, így mire felnőttem, de azt hiszem, hogy nem bánom, hogy így alakult, mert másokkal ellentétben én mindig akkor és azt tudtam megvenni magamnak, amit csak szerettem volna. De azt hiszem, bocsánat, hogy egyikünknek se volt úgy konkrétan, tehát hogy szerintem az egyikünkben sem fogalmazódott meg gyerekként, hogy mi ezt a pénzért csináljuk. Tehát most, ahogy visszagondolunk, könnyebb volt az életünk másokhoz képest, mert nem függtünk a szüleinktől abban, hogy vásároljunk valamit. Tényleg. De miért csináltátok valójában? Az egy érdekes kérdés. Tehát mi volt a motiváció, ami miatt ti felmentetek a Pannóniába 10 évesen? Én véletlenül kezdtem el, de onnantól kezdve, hogy elkezdtek jönni a munkák, borzasztó nagy sikerélmény volt az összes, szinte az összes, amikor nagyobb feladat volt, és szerintem ez volt a fő motiváció, hogy folytassam és akarjam, hogy nagyon büszke voltam magamra, hogy én ezeket a dolgokat meg tudom csinálni, hogy rendelkezem ezekkel az adottságokkal, és egyszerűen a személyiségfejlődésemhez ez szerintem elég sokat hozzárakott. Menő dolog volt gyerekként Harry Potternek lenni? A környezetedben? Hát megmondom őszintén, hogy én több iskolát is váltottam emiatt, mert a gyerekek hajlamosak az irítségre, és nekem 5. osztályos koromban annyira utáltak az osztálytársaim, vagy lehet, hogy én voltam a hülye gyerek, és a gonosz, nem tudom, de én azt érzékeltem, hogy amint ez a kisebb fajta hírnév megjelent az életemben, onnantól kezdve feljebb kapcsolták ezt a gonoszság fokozatot, és hát úgy, hogy van, elüldöztek. És aztán a következő iskolából is, és ahogy idősödtem, és tehát a gimnáziumban már inkább menő volt, de mondjuk csajozni nem lehetett vele, megpróbáltam. Gyerekszemüveges kis béna kisfiúval csajozni. Nagyon sokszor volt rá alkalom, hogy az utcán, már tiniként oda mentünk, hogy képzeld, én vagyok, és mondták, hogy nem, hát én ismerem a családámat, és az nem te vagy. Tehát, hogy én ebbe többször futottam bele. És nektek milyen volt az iskolában ez? Nekem semmilyen gyakorlatilag. Én ugye 10-11 éves koromban kezdtem, 12 éves koromban átkerültem egy 6 osztályos gimnáziumba, és ott ez nem volt téma. Ott engem napközben nem engedtek el, délután, amikor vége volt a tanításnak, mehettem. Akkor még nem volt ekkora dömping, nem voltak ennyire ismertek a mozifilmek. Tehát nagyon sok mindent csináltam, de egy csomó... Tudták rólad az osztálytársaid? Tudták rólam, láttak színházban is, de
de nem voltak olyan jelentősek, olyan fontosak a mozik, mint ma. Tehát én a nagyobb szerepeimet azt később kaptam, azt már 20 éves korom körül kaptam. Tudták rólam, de semmi olyan nem volt, amire azt mondhattam volna, hogy és akkor ezt mindenképp és mindenki látta. Tehát az Ádám egy sokkal média által sokkal jobban átitatott korszakba érkezett. Így van, azt nagyon ismerték. Én egy csomó cseh filmet csináltam, meg olyan rajzfilmeket, amikre senki nem emlékszik, ami nagyon jó volt, mert nagyon jó rutint lehetett szerezni. Nem voltál ennyire a de nem voltam, központban. így van. Kata? Így aztán ez nem. Hát, ahogy én visszaemlékszem, arra mindig figyeltem, hogy ugyanúgy az osztály ugyanolyan tagja maradjak, mint bárki más. Egy szempontból nem tudtam maradni, hogy volt, amikor nem tudtam elmenni osztálykirándulásokra, mert pont szinkronizálni kellett mennem, és azt nagyon fájlaltam. Tehát én szerettem mindig a közösség ugyanolyan tagjának érezni magamat, és nem akartam azt érezni, hogy én különb vagyok. Ugyanakkor azt mindig szerettem, hogy valami olyasmit viszont csinálok, ami különleges és más nem. De alapvetően, mivel mondom, nem voltam inkább egy visszahúzódó alkat és csöndes alkat voltam, ezért én nem beszéltem erről. Hogyha kérdeztek, akkor elmondtam, hogy mi van, de szerettem gyorsan túl lenni a témán. Viszont minden hétvégén ment a Maja a méhecske a tévébe, és azért ez jelen volt. Tehát végül is 11 éves koromtól folyamatosan télen-nyáron minden egyfolytában szinkronizáltam. Még valami eszembe jutott, de most... Én csak annyit én még annyit, hogy igen, a lendület viszi az embert. Bekerülsz, hívnak, nem mondasz nemet, ha nem érzed azt az indítatást, hogy te sokkal szívesebben maradnál ott az iskolában, focizni, szórakozni, jól érezni magad, akkor föl fogsz menni, ott is van egy közösség, volt egy közösség, mára ez nem jellemző, pláne így most ebben az időszakban, de ott nagyon sokan úgy voltunk, hogy egy csomó gyereket fölhívtak különböző produkciókba, és akkor ott voltunk 3-tól este 6-ig, 7-ig, 8-ig, és akkor a büfében ott lehetett bandázni, tehát hogy azért ott zajlott az élet. Tehát, hogy magával viszi az embert a lendület ebben a szakmában, amikor bekerül, és ha csak nincs másra igénye, vágya, akkor csinálni fogja addig, ameddig csak tudja. És akkor az történik, hogy ügyes vagy, jönnek a szerepek, jönnek a felkérések, és hirtelen jön a diszpó a gyártásvezetőtől, tehát az időpont, mi hogy az akkor diszpó? most az időpont, amire behívnak, hogy szinkronizálnod kell, és akkor azt mondják, hogy délelőtt 10 óra, gyere be. De hát te akkor iskolába vagy. És akkor mi volt ilyenkor a megoldás? Képzeljétek el, hogy én nem vállaltam bepróbálkoztak, a stáb bepróbálkozott, de én azt szerettem volna, hogyha nem kell magántanulónak lennem, és sok pályatársam gyerekszínészként azt választotta, hogy akkor ő magántanuló, tehát teljesen kiszállt az iskolai légkörből. És mégis benne tudtam maradni úgy, hogy nem vállaltam ezt be, hogy csak délután. Tehát akkor el lehet dönteni. Én most akkor még annyit hozzáteszek, nekem van 3 kisfiam, abból itt van 2, itt az egyik, meg ott a másik. Ezt a nagyobbat, mikor kisebb volt, néha elvittem, de csak nyáron. De én nem engedtem őket, és nem viszem őket a szinkron közelébe gyerekként, pont ezért. Ezt a szülőknek mondom. Szóval szerintem ez fontos. Na, most egy kicsit váltsunk egy picit témát, és itt szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy szabad kérdezni tőlük. Úgyhogy ha most szeretne valaki kérdezni tőlük, azt tegye föl magasra a kezét, oda viszem a mikrofont, és akkor lehet kérdezni. Meg majd később is lehet kérdezni. Fogunk játszani is mindjárt. Van ott jelentkező? Nem látom. Hol? Hol? Nem látom. Láttam, föltetted a kezed. Aki akar kérdezni, most tegye föl a kezét. Jó. Ha most nem, akkor meg te tessék, akarsz kérdezni, jó? Maradj ülve, szia! Azt szeretném kérdezni, hogy milyen volt a Harry Potternek a szinkronizálását átélni gyerekként? Még sosem hallottam ezt a kérdést. Igazából én már olvastam a könyvet, amikor megkaptam a szerepet, és már szinkronizáltam is. Tehát, hogy már rendszeresen jártam szinkronba, és olvastam is a könyvet, és igazából el is gondolkodtam rajta, hogy ha ebből egyszer film lenne, de jó lenne,
hogyha megkapnám a szinkron szerepet, és amikor megkaptam, akkor borzasztó boldog voltam. Ez az egyetlen ilyen nagyon erős élmény. A többi az meg inkább, hát sajnálatos módon inkább egy munka, egy hajtás ilyenkor. De megkapni és átélni azt, hogy amire vágytam korábban, hogy egyszer én lehessek az ő hangja, az nagy boldogság volt. És nem vesztett el az illúziód az egész Harry Potter jelenséggel kapcsolatban? Tehát, hogy onnantól neked ez nem egy rajongóként fogod föl, mint egy átlag gyerek, aki éhesen várja a következő részt, a könyvet meg a filmet, hanem te akkor ez már egy más szerepbe kerültél. Szerepbe kerültem, de nagyon szerettem, és jöttek ki a filmek és a könyvek is egymás után, és akkor még egyszerre voltam rajongó és részese a dolognak, és most van az, hogy már kevésbé vagyok rajongó, hanem inkább részese. És akkor ott van rajtam ez az ilyen... Ez a sebhely. Ez a sebhely. Hogy hát ez most már kevésbé rajongás, hanem ez már részt vállaltam a dologban. Volt valami különleges, tehát munka közben érezted ennek a dolognak a súlyát? Tehát gyakorlatilag az egész gyermektársadalom kiéhezve várta mindig az új Harry Potter. Tehát, hogy a felelősséget te érezted gyerekként, hogy ez nem egy átlagos meló? Éreztem, hogy ez majd most nagyot fog lendíteni a karrieremen. És egyébként meg is történt. Tehát onnantól kezdve nagyobb szerepek találtak meg, és éreztem ezeket a díszbemutatókon a figyelmet, láttam, hogy ezt szinte kivétel nélkül mindegyik gyerek és felnőtt tudja, hogy mi az a Harry Potter, és ezáltal a munkát is sokkal lelkiismeretesebben végeztem. Más kérdés esetleg? Dani, te mit érez? Tehát a Family Guy szinkronban hogy éreztél magad? Ugye Kevésbé gyerekbarát téma. De ezzel együtt része annak, és ez egy nagyon fontos téma, azt érzem, hogy ma már az animáció az nem csak gyerekeknek szól, hanem felnőtteknek is, és mindenféle korosztálynak. Én nekem ugye ott fordítói feladataim, illetve dramaturgiai feladataim is voltak, akkor indult be a Comedy Central, amikor a Family Guy, tehát az egyik első műsoruk volt, amit vetítettek. A casting az is érdekesen zajlott, mert Dóczi Orsi, a szinkronrendező azt mondta, hogy nézzük már meg, hogy milyen lennél erre. És akkor azt csináltam, mint mindig. Megnéztem, hogy mit csinál az eredeti színész, ugye Seth Green ez esetben, és megpróbáltam leutánozni. És ő azt mondta, hogy ez így neki tetszik. Melyik figura, bocsánat? Ugye ő a Chris. Most egy pillanatra összezavarodtam. Jack. Ki az a Jack? Chris. Tehát Chris ugye a fia Peternek, a főszereplőnek, a családnak a tagja. És mindig ez a cél szerintem, ez a jó a szinkronban, hogyha valaki a lehető legjobban át tudja adni az eredetinek a hangját. Ha ez sikerül, akkor sikerélményt érzek. Akkor azt érzem, hogy jól tudtam teljesíteni. Hogyha valamiért nem tudom ezt, akkor szoktam kudarcként megélni. Azt meg az embernek be kell csukni a szemét, és azt mondani, hogy levonom a tanulságokat, tanulok belőle, gyakorlok otthon valamit, hogy miért ment félre, mi volt az, ami nincs meg a hangomban, mi az a képesség, amit fejleszteni kell. De az azok közé tartozott, ahol hála Istennek meg tudtam valósítani azt, amit az eredeti színész is szeretett volna. A Kata, én nem vagyok lányos apa, tehát nem tudom az milyen, de hallottam már lányokról, hogy így dolgokra gondolnak, de hogy így Barbie-t szinkronizálni, most komolyan, az úgy jelente valamit egy lánynak? Azt szerintem simán tud olyan mérföldkő lenni, és olyan komoly feladat és felelősség, mint mondjuk Harry Potternek lenni, mert én igenis barbiztam. Tehát nekem, amikor felnőttként megkaptam a szerepet, ráadásul itt casting volt, és kiküldtek... Mi az a casting, azt meséljük el. Az a casting, amikor többünk hangját egy próbafelvétellel kiküldik külföldre, és a megrendelő filmgyártó cégek döntik el, hogy ki legyen itt Magyarországon a szereplő hangja. Úgyhogy nekünk abban nincs beleszólásunk, illetve a magyar rendezőknek, és
És nagyon nagy élmény volt, hogy én tudtam, hogy én barbiztam, igen, és nekem ez fontos volt. És hogy én lehetek most a Barbie hangja, felnőttként is felelősségteljes dolog volt. És aztán utána ráeszmélni arra, hogy itt tényleg generációk nőnek föl a te hangodon, és fontos nekik, és számon tartják, és megköszönik bizonyos fórumokon, akkor az egy csodálatos élmény, mert mi kimegyünk a stúdióból, és általában elfelejtjük, hogy mit szinkronizáltunk. Nem is tudjuk a filmcímeket, nem emlékszünk szinte a szerepekre se. És ilyenkor, amikor visszajelzés jön, valamilyen módon, akkor azt érezzük, hogy mivel mi nem vagyunk előtérbe, tényleg háttérbe dolgozunk, akkor azt érezzük, hogy de jó, mégiscsak volt értelme. Igen, és ez a legfontosabb, azt hiszem, amit elhangzott itt mind a két oldalról, hogy van egy olyan felelősség az embernek, hogy nem döntheted el színészként, hogy te mit szeretsz. Te bemész, és azt a feladatot a legjobb tudásod szerint meg kell csinálni, meg kell oldani, mert egész egyszerűen soha nem tudod, hogy ki az, aki azt nézi, ki az, aki azt szeretni fogja, ki az, aki abból tanulni fog, ki az, aki abból egy életre szóló következtetést von le. És ez innentől kezdve ez egy feladat nekünk, hogy tényleg ne akarjuk elhaknizni, meg megúszni, meg arccal a pénztár felé dolgozni, hanem a legjobbat tudjuk abból kihozni, ami ott megadatott nekünk. Na jól van. Akkor most van itt az a pillanat, amikor ha valaki elég bátor, az kipróbálja a szinkronizálást. Van itt ilyen? Megmondom, mi lesz a módja. Szükségünk lesz 2 fiúra, meg egy lányra. Elmondom miért. Mert egy kicsi részletet a Harry Potterből ki lehet próbálni szinkronizálni valakinek, egy fiúnak. Egy kicsi részletet az Így nyeveld a sárkányodból, meg egy kicsi részletet az Oroszlán király 2-ből, mert hogy te voltál az Oroszlán királyban a kislány oroszlán. Igen. Akit úgy hívtak, hogy? Kiara. A Kiara. Szimbának a szerelme. Na, úgyhogy van-e itt olyan fiú, aki a Harry Pottert ki akarja próbálni? Mert ha nem, akkor én eszem meg a csokit. Nagy fiú? Van itt ott egy kis, bocsánat, egy kisebb fiút próbál. Te szeretnéd kipróbálni a Harry Potter szinkronizálást? Jól láttam? Igen? Akkor gyere ide, légy szíves. Tudsz olvasni? Tudsz olvasni? Gyere, akkor vedd le a maszkot, hogy hívnak? Máté. Figyelj ide, Máté. Van itt egy szöveg, és nem lesz hosszú, és az lesz a mondatod, hogy igazad volt, mikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Ezt neked mondom, hogy jegyezd meg. Jegyezd meg, légy szíves. Ismerős ez a mondat, srácok, hogy igazad volt, mikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Ismerős? Melyik jelenetben van? Te emlékszel? Nem. Tudom, ez kicsit illúzióromboló, de nem tudom, hogy melyik jelenetben van? Mikor ott Voldemorttal Harry szemben áll a toronyból, és leugranak, és végig... Amikor azt mondja, hogy fejezzük be, úgy, ahogy elkezdtük? Azaz, valahogy kettesben. Kettesben, aha. Szó, gyere ide, Ádám. Ádám, ugye? Máté, ő az én vagyok. Gyere ide, úgy kell csinálni, fordulj meg arra, kérlek, mert fel fog állni az Ádám, és ez fogja tátogni ezt a szöveget. Szóval azt tátogja még egyszer, igazad volt, amikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged. Soha nem fog szolgálni. Megvan? Nincs leírva, az a baj. Na, és neked az a dolgod, szóval igazad volt, mikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Nagy, szép, széles artikulációval, hogy te lásd. Már most elfelejtettem. Na. Igazad volt, mikor azt mondtad, a pálca nem szól. Most azt mondd el csak úgy magad, hogy ez a ide van. Igazad volt. Látod ezt a szöveget? Igen. Jaj, most elugrott. Ezt is eltüntettem. Itt van. Ez a mondat. Igazad volt. Mondd el most a mikrofonba, csak úgy, hogy nem nézed az Ádámot. Igazad volt, amikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Na most úgy kell ugyanezt csinálnod, hogy ugyanazzal a sebességgel mondd ezt a szöveget, ahogy az Ádám mondja. Ahogy a szája mozog, neked úgy kell mondani. Ez a szinkronizálás. Csináld. Rajta! Igazad volt, amikor azt mondtad, a pálca nem...
Igazad volt, amikor azt mondtad, hogy a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Én rontottam el. De várjál, ez úgy kéne, hogy először elmondja ő, mint eredeti. Halljuk. Igazad volt, amikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged. Soha nem fog szolgálni. Igazad volt, amikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Igazad volt, amikor azt mondtad... Nagyon jó. Igazad volt, mikor azt mondtad, a pálca nem szolgál téged, soha nem fog szolgálni. Ez az, nagy tapsot neki. Óriási. Szuper voltál. Választhatsz egy csokit. Választhatsz egy csokit. Akkor az a tiéd. Gratulálunk. Na, akkor most kéne nekem egy kislány, aki egy oroszlán király részletet kipróbál. Egy lányt kérek, egy lány jelentkezőre lenne szükség. Gyere ide gyorsan. Gyere, gyere. Gyere. Tudod, mit kell? Láttad, hogy mit kell csinálni? Az előbb láttad, mit csináltunk? Akkor gyere ide. Tudsz olvasni? Nem tudsz még olvasni, akkor egy rövidet kell. Hogy hívnak? Szofia, Sofia. Hány éves vagy? 5,5. És láttad az oroszlán király 2-t, a kiarát? Igen? Na, akkor figyelj, azt kéne mondanod, hogy egyedül folytatom, elmegyek büszke földjéről. Ez menni fog? Igen. Gyere ide, hogy lássanak téged. Így, fordulj a Kata felé, a Kata most feláll. És az lesz, fogd meg a mikrofon, jó? És akkor az a mondatot, hogy egyedül folytatom, elmegyek büszke földjéről. Tehát akkor Kata mondja először. Egyedül folytatom. Elmegyek büszke földjéről. Na, akkor most te mondjad azt, hogy a Kata száját látod, hogy mozog, és akkor beszélj, amikor az ő száját látod. Egyedül folytatom, elmegyek büszke földjére. Egyedül folytatom, elmegyek büszke földjére. Jaj, nagy tapsot. Sofi, gratulálunk, várjál, választhatsz egy csokit. Epreset? Akkor a tiéd. Gratulálok neked is. Nagyon ügyes voltál, és még egy jelentkező, egy fiúra lenne szükségünk, aki az Így neveld a sárkányodból, a te figurádat, akinek nem elfelejtettem a nevét, bocsánat. A hablatyot kipróbálja szinkronizálni a Danival. Van ilyen fiú? Enyém lesz a csoki, nem áll? Na, egy hablatyot kérek szépen. Nem volt nagyon nehéz feladat. Nincs hablaty? Akkor megesszük a csokidat. Na gyere! Te azért tudsz olvasni. Hogy hívnak? Csabának. Vedd le a maszkodat, Csaba. Akkor te gyere erre az oldalra, hogy lásd Danit, és akkor a Daninak nem túl nehéz, rájál föl, légy szíves, én googolok itt. Az lesz a mondatot, hogy... Mindjárt kitaláljuk a mondatot. Ha nem visznek haza elég élelmet, akkor őket is megeszik. Van valami más is a szigetükön. Ez a mondat. Menni fog, Dani Muti? Ha nem visznek haza elég élelmet, akkor őket is megeszik. Van valami más is a szigetükön. Így? Igen, ez a mondat. Itt kezdődik, ha nem visznek el haza elég élelmet, akkor őket is. Van valami más is a sziget. Látod ezt így? Igen. Na, akkor most a Dani megmutatja még egyszer, őt figyelt. Ha nem visznek haza elég élelmet, akkor őket is megeszik. Van valami más is a szigetükön. Na most akkor te most olvasd csak fel. Ha nem visznek haza elég élelmet, akkor őket is megeszik. Van valami más is a szigetükön. Jó lesz, jó lesz. Na, akkor figyelj. Most úgy, ahogy a Dani szája mozog, a mikrofon neked most nem. Nem. A szádat Ilyen igazad van. látni. Most próbáld az ő szájára rámondani, ahogy ő mozgatja a száját. Rajta. Ha nem visznek haza elég élelmet, akkor őket is megeszik. Van valami más is a szigetükön. Ez az, Csabán. Nagy tapsot Csabának. De akkor már nem választasz csokit, mert ez a tied. Hát mindenképp, ha akarod, oszd el, vagy ajándékozd el. Nagyon szépen köszönjük, nagyon ügyesek voltatok. Hát így megy a szinkronizálás, csak nem egy élő ember szájának a mozgását kell figyelni, hanem egy tévén látjátok mozogni a rajzfilmnek a száját, vagy a krumpli szája általában nem mozog, tehát vannak mindenféle próbálkozások. Mi volt a legszuperebb élményetek ebben a szinkronizálás dologban valaha? Amire úgy emlékeztek, hogy hú, az csodás pillanat volt. Vagy emlék, vagy munka. Én ezt már többször elmondtam, hogy óriási élmény volt. Képzeljétek el, hogy Tolnai Klári nénivel, amikor szinkronizáltam, és elkéstem 1 órát a stúdióból, mert félrenéztem a diszpót, ugye az időpontot, és nem más várt engem a stúdióban, mint Tolnai Klári néni, és
és bementem. Várt rád egy órát? Várt Tehát rám, neki és rád az egész kellett stáb várnia. Zákányi Balázssal. Atya úr. De azt kell tudnotok, bocsánat, a Tolnai Klári, most a gyerekeknek mondom, az egy ilyen szuper nagyon-nagyon nagy színésznéni volt, aki abban az időben az egyik legkomolyabb, legfontosabb ember volt. Kit lehetne mondani a mai színészek közül, aki hasonló, akit ismerhetnek? Hát, akit ők ismerhetnek. A magyar Julia Roberts, na? Nem tudom, szóval nagyon-nagyon nagy név volt. Igen. És képzeljétek el, hogy hát én olyan 12 éves lehettem, és a Zákányi Balázs meg a leghírhettebb rendezőnk, aki... Ja, és késni nem szabad. Hát erről még nem beszéltünk. 1 percet, 2 percet sem lehet késni. És én 1 órát késtem, és vártak rám a műteremben. Ráadásul az 5-ös műtermet ugye Balázs bérelte. És én onnantól kezdve fekete listára kerültem Balázsnál, és bementem a stúdióba, ahol Klári néni várt rám, halálra fagyva. Én azt hiszem, hogy nem is tudtam nagyon beszélni, miután a Balázstól eljöttem. Olyat kaptam, és Klári néni rám nézett, akkor találkoztunk először. Hány éves voltál? Mondom, olyan 12-13. És látta, hogy olyan állapotban vagyok, hogyha ez így marad, akkor nem fogunk tudni dolgozni. És ő annyira bölcs volt, és egy olyan csodálatos ember, hogy rám nézett, átkarolt, és azt mondta, hogy nem baj, Katikám, én egyszer egy előadást felejtettem el. Képzeljétek el. Ez volt a legnagyobb élményem tényleg, amit soha nem felejtek el, és ami akkor nagyon sokat segített, és hát maga Tolnai Klári volt az, aki velem így viselkedett. Hadd mondjam el én az enyémet, mert ti vagytok a vendégek, de nekem is muszáj, nem bírom ki. Én is színész vagyok, nem bírom ki, hogy ne szerepeljek. Tudjátok, ez így van. Én 20 évesen kerültem be, én színművészeti főiskolás voltam, és arról lettem híres, hát a fiatal voltam, és ilyen mély hangú, és abból elég kevés volt. Hát és akkor én egy kicsit nagyképű lettem emiatt, mert hát mőt vagyok én a tehetséges mélyhangú fiú, és bementem egy ilyen szinkron műterembe, ahol volt 1-2 mondatom nagyjából, szerintem a Kalambóba, ami egy ilyen nyomozó sorozat, és azt kellett mondanom talán, hogy itt a kávéja, őrmester úr, vagy hadnagy úr, ugye hadnagy volt a Kalambó, hadnagy úr. Tehát nem voltam nagyon nagy szerep, de én épp nagyon ügyesnek éreztem magam, és szép hangúnak. És úgy bementem a műterembe, köszöntem, hogy jó estét kívánok, itt vagyok, hello, és hát én voltam a mély hangú. És akkor bejött a Szabó Gyula, aki a Kalambónak volt a hangja, akinek aztán a hangja valahol itt volt. Tehát sokkal mélyebb volt, mint az enyém, hát és gyönyörű hangú ember volt. Aztán a Szabó Gyula után bejött a Vas Gábor, akinek még mélyebb a hangja. Hát már akkor nagyon fiatal kisfiúnak éreztem magam, és egyre szerényebbnek, és aztán bejött a Kristóf Tibor, aki szintén a mély hangjáról volt ismert, és bejött még valaki, a Gáti Oszkár személyesen, aki szintén egy ilyen hangú ember volt, és abban a pillanatban én lettem a legmagasabb hangú személy a műterembe, és onnantól tanultam szerénységet, tehát nekem ez egy ilyen meghatározó pillanat. Ti jöttök? Én tudom, hogyha te még... Nekem abban a megtiszteltetésben és szerencsében volt részem, hogy a CSI New York című sorozatban, franchise-ban voltam benne, és az EX-en úgy hirdette a sorozatot, hogy idehoztak egy színészt a stábból, és ez pont az a színész volt, akinek én kölcsönöztem a hangját, és így találkozhattam, együtt ebédelhettem azzal az emberrel, akinek én a hangja vagyok, és így egy kicsit többet tudhattam meg arról az egészről, hogy ők hogyan csinálják ezt az egészet, hogy ő milyen ember, mint színész, tehát hogyan dolgozik ezzel az egész figurával, és szerintem ez neki is egy érdekes tapasztalat volt, hogy eljön valahova, és ott hogyan fogja meg valaki azt a munkát, amit ő már egyszer megalkotott, és hogyan próbálja újra teremteni. Ádám? Nekem az volt a legerősebb élményem, amikor az E.T.-nek a digitálisan felújított változatát újra szinkronizáltuk.
ez valahol a Harry Potter 1 és 2 közötti időszakra tehető. És kiküldtek Amerikából egy embert, aki felügyelte a szinkront, tehát a stábból. És volt egy sírós jelenet, ahol az Elliot voltál a kisfiú. Az Elliot voltam, tehát nem az E.T. voltam, az UFO, hanem a kisfiú, aki nagyon megszerette őt. És van egy olyan jelenet benne, amikor E.T. beteg, és őt pedig a kisfiút a vállán kiviszi egy ilyen nagy szkafanderes bácsi, és ő meg sír. És nem tudtam elég hitelesen sírni, és ez a csávó, illetve a szinkronrendező, Csörögi István, Isten nyugosztalja, egy nagyon nagy rendező volt, szinkronrendező, ő elmesélt nekem egy olyan történetet, illetve azt mondta, hogy képzeljek el valamit, most nem mondom el, hogy mit mondott, de elmondott egy olyan történetet, kitalált egy olyan történetet, amitől én elkezdtem bőgni, és akkor bejött ez az ember, aki Amerikából lett küldve hozzánk, hogy felügyelje a szinkront, ő meg a vállára vett, és így elkezdett ringatni, mint ahogy futott velem a filmen belül a szkafanderes alak, és én ott sírtam, és még rángattak is, és így született meg az a tökéletes dráma tulajdonképpen. Hány éves voltál akkor? 11-2. Hát igen, nem tudom, hogy ez megkérdőjelezhető, hogy ez mennyire tesz jót egy kisgyerek lelkének, de hogy mindenképpen nagy élmény volt, és inkább szépként emlékszem rá, az biztos. Jól van. Van-e még kérdés a művészekhez? Húzd le ezt a maszkot, nem mi volt ez a történet, vagy legalábbis milyen jellegű történet volt? Én arra volnék kíváncsi. Azt hiszem, hogy valamilyen kisállatommal kapcsolatos volt, és szomorú véget ért. Meghalt a kutyám. Ez? Valami hasonló, hogy képzeld el azt, hogy ott van, és képes volt. Még kérdés? Semmi? Hát akkor gyerekek, felnőttek, nagyon szépen köszönöm Csondor Katának, Hanvas Daninak és Gacsal Ádámnak, hogy eljöttek. Köszönjük. És akkor az a szülőknek a jó tanács az, hogy legalábbis az enyém, de ha jól értem, akkor összegezhetem ezt a dolgot azzal, hogy az a gyerek legyen gyerek, ameddig csak lehet, és ha tehetséges, akkor úgyis el fog jönni az ideje annak, hogy olyan környezetbe kerüljön, hogy színész lehessen belőle, és szinkronizálhasson. Ez egy munka, és a munkát azt végezzék a felnőttek. A másik tanulsága meg, hogyha minden áron erről álmodik, és annyira tehetséges, és annyira ezt akarja csinálni, hogy másra nézni sem tud, akkor nagyon okosan és megfontoltan keressetek olyan iskolát, olyan közeget, olyan rendezőt, tájékozódjatok, nagyon okosan vigyétek egy olyan szakemberhez, aki nem fogja idejekorán elrontani, mert akkor az egész hajítófát sem ér. Ti pedig, srácok, érezzétek jól magatokat, a Cinemira Fesztivál folytatódik, nem sokára vetítések kezdődnek a nagyteremben, és vannak workshopok itt is, meg oda át is, úgyhogy élvezzétek a napot. Szevasztok, hely!